Üdvözlünk mindenkit. Hát, belegondolni is durva. Ha most valaki megnyomná azt a bizonyos gombot. Akkor alig egy órán belül több száz vagy akár több ezer atomfegyver lehetne a levegőben. Pontosan. Ma a nukleáris háború hátborzongató sebességét és a logikáját próbáljuk megérteni. Az indítási rendszerektől Egészen a híres magyar marslakók szerepéig, az általad küldött források alapján. így van. Vágjunk is bele. Kezdjük ott, hogy ezek a források egy félelmetesen gyors világot mutatnak be. Döntések másodpercek alatt. Életről és halálról. Oké, de mennyire gyors? A források szerint a rakéták észlelése és mondjuk a válaszcsapás elrendelése között percek, másodpercek. Hát van, hogy csak percek. Sőt, bizonyos forgatókönyvek szerint akár másodpercek. És egy teljes ellencsapás, mondjuk több ezer robbanó fejjel, az lezajlik 48-62 percen belül. Az semmi. Nincs idő mérlegelni, gondolkodni. Semmire. És ezt egy nagyon komplex rendszer teszi lehetővé. Ezt hívják nukleáris triásznak. A triász. Igen, hallottam róla. Ennek mi a lényege? Hát a célja a garantált válaszcsapás, hogy senkinek ne érjen meg támadni. 3 lába van, ugye? Az első a szárazföldi. Azok a silókban lévő rakéták, mint az amerikai Minuteman. Pontosan. Interkontinentális ballisztikus rakéták. Gyorsak, de a helyük azért nagyjából ismert. Ez az egyik hátrányuk. Oké, gyors, de sebezhető. Mi a második láb? A tengeralattjárókról indított rakéták, mint az amerikai Ohio osztályúak a Trident rakétákkal, vagy az orosz borejek. Aha. És ezeket nehéz megtalálni, gondolom. Rettenetesen nehéz, gyakorlatilag lehetetlen egyszerre mindet. Ez a legbiztosabb visszacsapó erő, a legnehezebben kiiktatható. És a harmadik? Az a légjelem, stratégiai bombázók, ismerős nevek, B-52, B-2. A lopakodó. Igen, ezek bombákat vagy cirkáló rakétákat hordoznak. Előnyük a rugalmasság, de lassabbak, és hát le tudják őket szedni, mielőtt célba érnek. És hogy a kép még sötétebb legyen, ott van a MIRV technológia is. Egy rakéta, több robbanófej, külön célpontokra. Így van, egyetlen rakéta több várost is eltörölhet a föld színéről. Elképesztően hatékony pusztítás. És az egészet egy szigorú vezetési és irányítási lánc, C&C felügyeli. Hogyan működik ez a lánc? Gondolom radarok, műholdak? Persze. Korai előrejelző rendszerek. Ezek jeleznek a nagy parancsnoki központoknak, mint a NORAD Észak-Amerikában, vagy a Stratcom az USA-ban. És kinyomja meg a gombot végül? Az elnök, az a híres táska. Általában a legfelső vezető, igen. Az USA elnökénél ott a fekete táska, de vannak protokollok, helyettesítési rendek, ha ő kiesne. A parancsot pedig bonyolult kódokkal küldik ki, nem lehet csak úgy véletlenül. Senki nem mer támadni, mert ő is elpusztulna. Félelem egyensúlya. Pontosan ez volt a hidegháborús alapelv. De a források arra is utalnak, hogy ez a logika, eléggé ingatag lábakon áll. Miért omolhat össze? Több oka is van. Ott vannak például a téves riasztások. Egy hibás csíp, egy meteorraj, amit rakétának néznek, volt már ilyen nem is egyszer. Majdnem katasztrófa lett belőle. Jézusom. És az emberi tényező? Az is. Óriási a nyomás, a stressz. Másodperc alatt kell dönteni. Könnyű hibázni, félreérteni valamit. És a technológia? Az új fegyverek? Na igen, a fegyverkezési verseny. Például ezek a hiperszonikus eszközök. Olyan gyorsak, hogy felboríthatják az egyensúlyt. Kísértést jelenthetnek egy első csapásra, hát ha az ellenfélnek nem marad ideje válaszolni. Félelmetes. És persze, ott vannak a rendszerhibák is. Kommunikációs zavar, kibertámadás. Vagy egyszerűen túl bonyolult az egész. Túl sok a mozgó alkatrész, ami elromolhat. És itt jönnek képbe a magyarok, igaz? A marslakók. Szilárd Léó, Teller Ede, Neumann János. Hogyan kapcsolódnak ők ehhez az egészhez? Hát nagyon szorosan. Az ő történetük tulajdonképpen a tudós felelősségének drámája ebben az egész nukleáris korban. Szilárd volt az, aki felismerte a veszélyt, és ő ösztökélte Rooseveltet Einstein levelével, hogy lépjenek a nácik előtt. De később belenezte a fegyvereket, nem? Igen, később a leszerelés egyik nagy harcosa lett. Teller Ede viszont, ő más utat járt be. Hitt az elrettentésben, a technológiai fölényben.
Ő a hidrogénbomba atya. Két ellentétes út. És Neumann? Neumann János, a matematikus zseni. Ő nem csak a számításokban segített állítólag, ő javasolta a hiroshimai bomba optimális robbanási magasságát, hanem a stratégiai gondolkodást is formálta. A játékelmélet, a MAD logika matematikai alapjai, az ő munkássága is benne van. Tehát az ő agyuk szülte ezt a borzalmas lehetőséget, de a kezelésének módját is. Leegyszerűsítve igen. Az ő történetük mutatja meg ezt a kettősséget, a hatalmat, amit a tudomány ad, és a felelősséget, ami ezzel jár. És mit jelent ez ma rád nézve? Ezek a rendszerek még mindig itt vannak. Magyarország nem atomhatalom, De ettől még nem vagyunk biztonságban. Földrajzi helyzetünk, a NATO tagságunk, célpontok lehetünk, vagy egyszerűen csak a következmények sújtanának minket. A radioaktív kihullás, az infrastruktúra összeomlása. egy IMP támadás például tönkretehetné az egész elektromos hálózatot. Pontosan. A forrásokból az jön le, hogy a megoldás talán nem újabb fegyverekben van, hanem átláthatóságban, a meglévő szerződések betartásában, diplomáciában, folyamatos párbeszédben. És talán abban a bizonyos kollektív bölcsességben, ami megakadályozhatná a végzetes hibát. Talán igen. Nehéz kérdés. Zárásként akkor egy gondolat neked, aki hallgatsz minket. Mit kezdesz most ezzel a tudással? Hogyan viszonyulsz ehhez az örökséghez, az önpusztítás képességéhez és a felelősséghez, hogy ezt megakadályozzuk?